Sziasztok! Megnézzük a lelkitársaknál, mi a helyzet, mit tudhatunk meg róluk, a kapcsolatukról. A lelkitársak nálam bárki lehet, családtag, szülő-gyerek, munkatárs, férfi, nő, szóval bárki, mert hogy az én értelmezésem szerint a lelkitársak azért jönnek az életünkbe, hogy segítsenek az életfeladatunk megoldásában, és ez a segítség nem úgy működik, ahogyan mi gondoljuk, hanem úgy, ahogy az a nagykönyvben meg van írva, amiről nem tudjuk, hogy mi van megírva. De épp ezért lehet, hogy úgy segítenek, hogy behúznak egyet. Úgyhogy lehet ilyen is. Már itt azért hogy többségében nem ezek jönnek ki, de ezt ma sem tudom, hogy hogyan, és milyen energia fog megjelenni. Amit tudok, az, hogy ezt személyesre is tudom csinálni. Most már van lehetőség, a leírásban megtaláljátok a linket, ahol ezt kérhetitek. Ott mindent megtaláltok. Úgyhogy neki is állunk, és akkor megkérdezzük, hogy mi újság ezeknél a lelkitársaknál, milyen a kapcsolatuk, mit lehet tudni az ő kapcsolatukról, hogyan áll az ő kapcsolatuk jelenleg, ez a kérdés, úgyhogy lássuk. Hogyan áll az ő kapcsolatuk jelenleg. Úgy tűnik, hogy ez egy lélektalálkozás volt tulajdonképpen, tehát valóban ilyen lelkitársi találkozásnak mondanám, tehát ahol a lelkek találkoztak, mégpedig úgy látom, hogy nem biztos, hogy a legjobb időben, mármint emberi számítás szerint. Lehetséges, hogy olyan körülmények között találkoztak, amikor ők úgy gondolták, hogy jobb lett volna, ha x évvel ezelőtt találkozunk, vagy x év múlva találkozunk, vagy ha más körülmények között találkozunk, vagy szóval tengernyi kifogást tudunk találni, és ők is így vannak, hogy bár a lelkek felismerték egymást, de valahogy a körülményeket alkalmatlannak találják. Ugyanakkor viszont itt a végén kijön az állandóság lapja, ami az én értelmezésemben az isteni beavatkozásnak a lapja, vagyis amikor az égiek keze benne volt ebben a találkozásban, és hogy miért, akkor ezt majd mindjárt megkérdezzük. Hát, ha kiderül, hogy mit tudhatunk meg erről a találkozásról többet, úgyhogy kérnék szépen a látogatásra, hogy mit tudhatunk meg erről többet, a látogatásra kérnék még, hogy a kettejük kapcsolatáról, vagy erről a kapcsolatról egyáltalán mi az, amit megtudhatunk. Lehetséges, hogy ez a találkozás, ez úgy jött létre, hogy valamiféle olyan új körülményről beszéltek, vagy új körülmény kapcsán találkoztak, ami nem teljesen volt igaz. Vagy pedig egy olyan körülmény volt, olyan helyzet volt, ahol mondjuk bódult állapotba kerültek, és ott kezdtek el beszélgetni, és ott ismerte fel egymást a két lélek. És nem a két ember, hanem a két lélek, aki bennünk lakozik, az örökkévaló, és ezek a lelkek azután, hogy felismerték egymást, rögtön jól is alakult kettejük kapcsolata. Ez így nyilvánvalóan látszik, bár
Lehetséges, hogy a lelkek hiába ismerték fel egymást, az emberek elkezdtek egymásnak hazudozni. Ha például azt jelenti itt a hamisság lapja, hogy őszintétlenség, akkor találkoznak, elkezdenek beszélgetni, és rájönnek, hogy hát itt őszinteséggel nem sokra megyünk, úgyhogy előadjuk magunkat. Vagy ez volt az egyik verzió, vagy az volt a verzió, hogy a találkozás úgy jött létre közöttük, hogy ők hát mondjuk így más állapotban voltak, vagy drog, vagy egyéb ital hatására, és ennek megfelelően kommunikáltak. De akkor mit jelent itt a betegség? Úgy tűnik, hogy az ő kapcsolatokban, mint mondtam, hogy itt bár találkoztak, de úgy élik meg, hogy nem jókor. Nem jókor, jó helyen, jó időben, jó módon, hanem nem megfelelő módon pontosabban, hanem valami baj van vele, és itt a férfival jelzett személy az, aki állandóan azt gondolja, hogy ő neki van ezzel problémája, hogy mi lett volna, hogyha a múltban akármi az másképp történt volna, mi lett volna, hogyha a múltban ő másképp reagált. Lehetséges egyes esetekben, hogy ennek a személynek volt a múltjában olyan választási lehetősége, amikor változtathatott volna a jelenlegi körülményein, de ő valamilyen okból nem tette meg. És most például azért bánkódik, mert hogy nem tette meg. Tehát, hogy ő akkor úgy döntött, hogy ott marad, ahol van. És most bejött a nagy találkozás, itt a lelkek nagy összekapcsolódása, és akkor elkezd azon bánkodni, hogy a múltban nem hozott meg döntéseket, vagy nem úgy hozta meg a döntést, ahogy az most jó lenne. És a szerencsétlenségre is kérnék szépen. Lehetséges, hogy egy olyan helyzetben történt ez az egész, amikor, mármint ez a rossznak minősített döntés a múltban, amikor ez a személy éppen az érzéseivel küzdött, illetve az érzések hiányával küzdött, de az is lehet, hogy mostanra érett meg úgy ez a kapcsolat, hogy a találkozás olyan mértékben megbetegedett, hogy már az érzések és az együttlétek sem úgy működnek, ahogy az korábban működött, úgyhogy lehet, hogy bár nem utal egyelőre rá más lap, de lehet, hogy most ez a két ember nincs együtt, nem együtt éli meg a dolgokat, vagy hogy már külön mennek tovább az életben, és volt egy rövid szakasz, ameddig az útjuk közös volt. És bármelyik lehet ezek közül, mert most ez mind jött itt közben, de ami biztos, hogy ebben égi közreműködés van, mégpedig azért, mert ez a két személynek ezt a találkozást meg kellett élni, és minden, amit ez a találkozás bennük felhozott, elindított, annak nagyon-nagyon nagy hatása van, és nagyon fontos a későbbi életük szempontjából. Mondok itt példát arra, hogy például lehetséges, hogy olyan mély volt az érzelmi, vagy akármilyen lelki kapcsolódás, hogy az egyik vagy a másik személy elkezdett ezután kutakodni, hogy ilyen hogy lehetséges, mert hogy ezt őt nagyon megrázta, és ennek kapcsán jut el oda, hogy például nézi ezt a videót, és például elkezd érdeklődni az iránt, hogy mi van a látható világon túl, hogy létezik-e tényleg valami a látható világon túl, és az hogyan működik,
Tehát lehet, hogy, és általában ez a leggyakoribb cél, ami miatt ilyen lelki találkozások vannak, hogy az egyiket ébressze. A másik esetében pedig például, és megint csak példát mondok, mert lehet, hogy ő neki is az ébresztő volt, de lehet, hogy az ő szempontjából pedig arra akarta ráébreszteni a sors, vagy rákényszeríteni, hogy egy karmikus kapcsolatban tegye már meg azt, amiért ő azt a kapcsolatot választotta. Például, ha valaki házasságban van, akkor annak oka és célja volt, és nem csak az volt az oka és célja, hogy legyen házunk, meg esetleg legyen gyerekünk közösen, hanem ott egymástól olyan akár lelki sérüléseket is kell elszenvednünk, ami mondjuk az előző inkarnációk során a másik szenvedte el tőlem, és most visszajár a kölcsönkenyér. Vagy például olyan neheztelések vannak közöttünk, ami feloldásra vár, és akkor azért lesz egy párkapcsolat, hogy ők megtanulják a megbocsájtást. Például egy szülő-gyermek viszonyban nagyon sokszor fordul elő, hogy a szülő és a gyermek között nagyon elmérgesedik a viszony. Ez többnyire azt tapasztaltam, hogy azért, mert ez már nem először fordul elő velük, és ilyenkor például a szülő, azért lesz ő a szülő, hogy a szülői szeretet segítségével képes legyen megbocsájtani a gyermeknek, és a gyermekkel elvileg pedig a szülő iránti tisztelete és szeretete miatt bocsásson meg a szülőnek. Na, neki nehezebb helyzete van, mert egy szülőként többnyire sokkal ösztönösebben szeretjük a gyermekeinket, mint ahogy a gyermek szereti a szülőt, az ott nagyon sok akadályba ütközhet, vagy nagyon sok nehézséggel nézhet szembe, de például ezek lehetnek ilyen karmikus feladatok, és ha azt tapasztaljátok, hogy a ti életetekben ilyen nehézségek vannak, hogy valamelyik szülőtökkel, vagy felmenőtökkel, vagy gyermekkel nem jó a viszony, akkor itt bizony nagyon sokszor van mögötte ilyen. Ekkor javaslom a családi karmaoldást, mert hogy akár hozott karma, vagy saját inkarnációs beli problémák jöhetnek elő. Hasonlít a családi állításhoz, csak az a különbség, hogy itt nem nektek kell belépni abba a térbe, ahol mindenféle lélek és entitás van, hanem itt például én, mint médium vagy közvetítő, én viszem a bőrömbására, úgymond. Szóval van ilyenre lehetőség, és ilyen karmikus feladatokkal is jöhetnek, és látszik, hogy ilyen lehet közöttük. Jó, akkor megnézzük, hogy egyébként most hogy gondolnak egymásra, mert az látható, hogy nekik komoly feladatuk van így egymással, és hogy akkor most ők hogyan gondolkodnak el egyik a másik ójukról, úgyhogy kettőt kérnék szépen, vagy kettőt kérnék először a férfival jelzett személy részéről, hogy gondol a másik személyre. Kettőt kérnék, hogy gondol a férfi a nőre. És a nő hogy gondol a férfira. Úgy látom, hogy a férfi az azt gondolja a nőről, hogy nagyon-nagyon értékes az ő számára, és az otthon testesíti meg neki, a biztonságot, a nyugalmat, a szépséget, mindent, ami egy valódi otthonhoz kapcsolódik. Azt az érzést, azt a melegséget, és egy nagyon nagy értéket. Na, akkor kérnék szépen itt a házra még, azon kívül, hogy mit tudhatunk meg még erről.
és a pénzről. Lehetséges, hogy most éppen nincs közöttük beszélgetés, ebből is látom, hogy a lelki eltávolodás történt, és itt is arra utalnak a lapok, hogy tulajdonképpen a kommunikáció is akadozik közöttük, vagy nehezen megy, vagy ritkán esetleg, és a férfi nagyon bizonytalan amiatt, hogy mire számíthat ebben a kapcsolatban, ugyanakkor pedig az, hogy milyen sokat jelent a számára, azzal kapcsolatosan az is jön, hogy nagyon nagy benne a félelem, hogy mi van, hogyha a másik személy egy másik társat talál, hogy talál egy párkapcsolatot, és nem ő lesz az. És ez a kettősség van benne, hogy nagyon-nagyon sokat jelent a számára, de nagyon bizonytalan, hogy most mit csináljon, így főleg így, hogy nem beszélnek, és rengeteg kétség is van benne, félelem, szinte kétségbe esés, az jött tulajdonképpen, hogy mi van, ha lesz neki valaki más, mihez kezdő akkor nélküle. És akkor itt a női fél részéről pedig azt lehet látni, hogy ő úgy gondolja, hogy eltávolodtak lelkileg egymástól, hogy már nincs meg az a szoros lelki kapcsolódás, ami alapján a kettejük viszonya indult. És akkor a katonatisztre kérek, és a lelkészre is. Hát azt látja, a nő úgy gondolja pontosabban, hogy a férfiban a szenvedély az nagyon nagy, és tudja, és látja, hogy nagyon vágyik arra, hogy a kettejük között legyen, szinte már beteges benne ez a vágy. De az is látszik, hogy küzd ezekkel a vágyakkal, és nem tud magában dűlőre jutni a tekintetben, hogy most mit akarjon ő, miben reménykedjen már, mint a férfi. Ezt így gondolja a nő, és ehelyett, hogy meghozná a döntését, ehelyett állandóan a múltba menekül, és állandóan múltban keresi a hibát, hogy ott ki mit hibázott, és hogy mit rontott el, ő vagy más, vagy hogyan történt, és itt azt éli meg, hogy itt, vagy úgy gondolja a női fél, hogy a férfi az ezzel van elfoglalva, ahelyett, hogy a mostra fókuszálna, és a jelen pillanatban próbálna olyan döntéseket hozni, amit korábban elmulasztott, és azt most meg kellene hoznia, és most kellene felvállalnia, nem a jövőt tekinteni, a mostban kell úgy élni például, hogy ez a kapcsolat már megvan. Nem a jövőben meg lesz, az ugyanúgy nem előrevezető, nem előremutató, mint ahogy a múltnak a hibáit nézegetjük, hanem a mostban kell élnünk, minden pillanatban. És a női fél ezt hiányolja, illetve azt gondolja, hogy a férfi nem ilyen módon működik. És akkor megnézzük azt, hogy mit éreznek egymás iránt, megnézzük, hogy mit éreznek egymás iránt. Egyébként ez a könyv, ami ilyen nagyon mozog itt az asztalon, nagyon be akart mutatkozni, és előbbre csúszott, arról szól, hogy egy kapcsolatban, és nem csak párkapcsolatban, egy kapcsolatban ki milyen szerepeket vesz fel, azt hogyan ismerjük fel, és akkor hogyan lehet a másik félnek kivédeni, hogy ne vonjon bele bennünket az ő saját játszmáiba,
és az egyik kurzusomnak is egyik témája, amivel aztán nagyon sok minden felismerést megélhetünk, és utána már tudjuk, hogy aztán azzal mit kezdjünk. Na de akkor megnézzük, hogy ők mit éreznek egymás iránt, megint kettőt kérnék szépen. Először kettőt kérek, hogy a férfi hogyan érez a nő iránt. Erre kérnék szépen 2 lapot. És a nő hogyan érez a férfi iránt. Úgy látom, hogy a férfi teljesen reményvesztett a nővel kapcsolatosan, tehát ő most azt éli meg, hogy nincs esély, vége, nem, ebből nem lehet semmi. Egyszerűen nem látja, mert az agyával gondolkodik, és nem a szívével, meg a lelkével, és főleg nem a hitével próbálja ezt a kapcsolatot létrehozni. Úgyhogy a bosszúság, hamisságra kérnék szépen. És a reményre is kérek. Hát a sorsnak, vagy az életnek, az égieknek a beavatkozásában reménykedik, illetve abban, hogy rászakad a Nemzeti Bank, vagy megnyeri a Lottó 5-öst, és akkor ő aztán mindent is pénzzel meg tud venni, tehát itt megint azt lehet látni, hogy az agyával próbálja megoldani a helyzetet, és nem az történik, hogy azt mondja, hogy a jelenben vagyok, tehát itt vár, itt nem az történik, hogy a jelenben vagyok, és én úgy döntök most, hogy innentől kezdve mindent úgy csinálok, hogy az lebeg a szemem előtt, hogy mi együtt vagyunk, és minden más mellékes az életben. Mondom ezt akkor is, hogyha például ő mondjuk egy párkapcsolatban van, ott is lehet úgy, hogy ennek hatására azt mondja, hogy rendben van, akkor szembenézek azokkal a dolgokkal, amiket eddig úgy tekintettem, hogy hát ez az életem része, és akkor elfogadom, de hát tudom valójában, hogy nem az életem része. Tehát ez a jelenben levés, ez ezt jelenti, hogy a jelenben megkérdezem magamtól, hogy mi az, amiben hazudok magamnak, és amikor ez kiderül, akkor meg azt mondom, hogy akkor ezentúl nem így csinálom, és például, ha egy olyan párkapcsolatban vagy kapcsolatban van, ahol ez a hazugság vagy nem igazmondás fellép, akkor ott onnantól kezdve tisztázza a helyzetet, és változtat rajta, ami nagyon nehéz. Én nem mondom, hogy könnyű, de talán, mint látható, itt azért égi segítség is lesz, tehát nem csak ő vágyik rá, hanem azért, mint láttuk az előbb is, ennek meg kell történnie, tehát aminek meg kell történni, ott nem csak akadályt tesznek elénk az égiek, hanem a segítséget is, csak időnként előfordul, hogy nem kérünk belőle, köszönjük, mert mi egóval megoldjuk. Tehát ő neki lehetnek ilyen problémái is. És a női fél részéről pedig azt látjuk, hogy nagyon vágyik arra az érzéseiben is, hogy beszéljenek, hogy kommunikáljanak, nagyon vágyik a kapcsolatukra, és akkor itt az üzenetre kérlek még, hogy mit tudhatunk meg. Mert lehetséges, hogy a múltban nagyon jól működött közöttük ez a kommunikáció, és a vágyra is kérek. Lehet, hogy nagyon szerettek beszélgetni, vagy legalábbis a női fél szerette a beszélgetéseiket,
ami úgy látszik, hogy már egy jó ideje nem működik, illetve ahogyan működik, azzal már nincs megelégedve, az már inkább több fájdalmat és szomorúságot okoz neki, mint amennyi örömet, és olyan, mintha ezt szeretné visszahozni a kettejük kapcsolatába, ezek az érzések dominálnak nála. És akkor megnézzük, hogy mire számíthatnak ők a következő 1-2 hétben, mire számíthat ez a lelkitárs pár a következő 1-2 hétben, hogyan alakul a kapcsolatuk. Erre kérlek szépen most, hogy hogyan alakul ennek a párnak a kapcsolata a következő 1-2 hétben, mire számíthatnak ők, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatuk alakulásáról. Láthatóan változások lesznek, mindenképpen, úgy tűnik, mert hogy középen a halál van, méghozzá nem is kicsi, és méghozzá a lélekben is történnek változások, akár például úgy is, hogy elkezdenek erről beszélni, vagy legalábbis az egyik hajlandó mondjuk megnyílni a másiknak, vagy elmondani, hogy ő mit él meg ebben a kapcsolatban, vagy mit élt át, miközben nem beszéltek. Ugyanakkor lehetséges, hogy a női félnek a bizonytalansága ezt a kapcsolatot illetően tovább nő, és ez a bizonytalanság hát nem biztos, hogy jót tesz a kapcsolatnak, de akkor a bíróra kérnék szépen még kiegészítést, hogy mit tudhatunk meg erről. Hát, és még a nő özvegyasszonyra is. Úgy látom, hogy a női félben eltávolodás az még inkább nő, tehát kijött a gondolatoknál, hogy a lelki eltávolodás érzékeli kettejük között, és hogy ez benne még tovább nő, mert hogy a reményét veszíti azzal kapcsolatban, hogy ebből tartós, elkötelezett kapcsolat lehet közöttük, egymás között, és emiatt még inkább úgy gondolja, hogy nincsenek sem értelme, és hát mondjuk így, hogy kezdi feladni. És akkor most a változásra, tehát a halálra kérnék szépen, hogy ez mit jelent itt, mit tudhatunk meg róla. Hát nagyon ösztönző lesz, úgy látom, a kapcsolat alakulását, illetően az, hogy nem akarják, vagy félnek attól, inkább így mondom, hogy félnek attól, hogy az a mély érzelem, ami ebben a kapcsolatban korábban jelen volt, az eltűnik, az megszűnik, és lehet, hogy az ettől való félelem azért egy nagy lelki átalakulásra fogja késztetni egyik vagy másik felet, vagy mind a kettejüket, és lehetséges, hogy ez a távolságtartás, ami eddig volt, vagy a távolság, ami közöttük volt, az fogja indukálni a közeledést és a beszélgetéseket, úgyhogy hát remélem, hogy nagyon sokótok esetében fog ez a beszélgetés létrejönni, de mindenképpen szeretném felhívni a figyelmet arra, hogyha úgy van, hogy például az egyik fél az párkapcsolatban van, ott nagyon alaposan mérlegelni kell azt, hogy hogyan viselkedik, és hogy mennyi benne a hajlandóság arra, hogy ő ilyen nagy változást meglépjen, mert a várakozás az nem biztos, hogy célra vezető, a végtelen várakozás meg végképp nem. Akármilyen erős is a lelki kapcsolódás, akkor ilyen esetben lehetséges az, hogy az égieknek azt
a égiektől azt kérni, hogy akkor úgy alakuljanak a párkapcsolati dolgaitok, ahogyan azt ők jónak látják, és ahogyan az legjobban lehetséges. És itt megint azt mondom, hogy nem azt megmondani, hogy én hogy szeretném, hanem azt, hogy szerintük hogy lehetne. Hogyan változhatnának a dolgok? Nem ebben a kapcsolatban, általában véve. Nagyon fontos, hogy sokszor látom, meg hallom, hogy imádkoznak az emberek, de azért, hogy az ő kívánságuk teljesüljön. De az égiek, illetve az imádság az nem a kívánságdobozba bedobom a kívánságomat, nem ez a kategória, hanem megengedjük nekik, hogy pont úgy alakuljon a teljes életünk, ahogy annak szerintük alakulnia kell. És ha ebben nem fér bele ez a párkapcsolat, akkor ez nem fér bele. Akkor azzal, hogy mondjuk kérjük, hogy akkor ez a kapcsolat még hadd legyen ilyen, meg hadd legyen olyan, azzal ugyanúgy nyújtjuk a fájdalmas időszakot, mint hogyha mi most bármit aktívan tennénk. Szóval itt most erre szeretném felhívni a figyelmet, hogy ezen érdemes elgondolkodni, hogy nem konkrét dolgot kérünk az égiektől, hanem azt, hogy legyen úgy minden, ez a kapcsolat, a másik kapcsolat, a munkahely, a teljes életünk, ahogyan az nekünk, illetve mindenki másnak is a legjobb, és az ő döntésük alapján történjenek a dolgok. Hát lehet, hogy ez most így első hallásra nem biztató, bár látszik, hogy itt van kapcsolódás, de hogyha például így rábízzuk az égiekre a cselekvés lehetőségét, illetve a történéseket, akkor lehet, hogy ők tudnak egy olyan, bár kacskaringósnak tűnő utat, ami emberi eszünk nem lát át, de ha mi megkötjük a kezüket azzal, hogy mi megmondjuk, hogy mit szeretnénk, és az a mi kérésünk az nem passzol bele abba az útba, akkor hiába lenne lehetőségünk kapcsolódni majd ezzel a személlyel, ha nem engedjük meg a sorsnak, a segítőknek, hogy úgy intézzék, hogy ez meg is valósulhasson. Mert például ahhoz rengeteg más dolgot kellene nekik megváltoztatni, de ha mi bekorlátozzuk, hogy mi mit szeretnénk, akkor ők nem tudják megvalósítani. És akkor persze, hogy azt találjuk, hogy nem segítenek. Hát úgy, ahogy mi gondoljuk, úgy nem. És akkor utána jönnek a fájdalmas időszakok, úgyhogy én azt javaslom imádság vagy kérés gyaránt, hogy minden úgy, ahogyan lenni kell, ez a kapcsolat, az egész élet, minden. Remélem, hogy hasznos volt számotokra. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok, köszönöm, hogy megnézitek a videókat, köszönöm, ha megírjátok, hogy mit gondoltok bármiről, erről a kapcsolatról, a várakozásról, azt, hogy milyen lelki kötődést tapasztaltok ti magatoknak az életetekben. A kommentben ezt megtehetitek, vagy akár személyes e-mailben, amit nekem ott a leírásban található e-mail címre írtok. A leírásban van meg egy csomó minden más is, amiről olvashattok, meg tájékozódhattok, ahol egyéb segítséget is találtok, és köszönöm, hogyha lájkoljátok a videót, hogyha tetszik, és ha feliratkoztok, mert akkor így több emberhez is eljut, és több mindenki hallja azokat a dolgokat, és én azt hiszem, hogy nagyon sok embernek kellene hallani azt is, hogy bizony imádkozni is kell. Az is nagyon fontos. Még akkor is, hogyha az ember nem hisz, akkor pedig úgy imádkozzon, hogy nem nevezi meg a teremtőt, de van rá mód, úgyhogy ezt viszont azzal tudjátok ösztönözni, hogyha a feliratkozást és a lájkot gombot használjátok. És egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!